Szeretettel köszöntöm Önöket. Köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceánon túlról résztvevőket is. Nagyon örülök, hogy megtiszteltek minket jelenlétükkel. A Problem Prevention Holding, röviden a PPH, Honolulu Trade részvénytársaság, a Nyílt Akadémia és a Tanoda 2000 Kft. Közös élet és emberismeret fejlesztő előadásán. Én Barta Tusek névoja vagyok. Én is szeretettel köszöntöm Önöket, Barta Tusek János vagyok. Mi vagyunk a PPH egyik 10-es igazgatóházas párja. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem ez senki számára nem bántó, sőt nálunk mindenki tegezi egymás kortól nemtől függetlenül. A PPH előtti foglalkozásom, hát végülis ácsolással foglalkoztam előtte, vagy jó 10 évet. Mára viszont a PPH tanuló csapatszervezés a fő tevékenységünk. Gyulán élünk, családi helyzetem, egy feleségem van és egy lányom. A PPH-t azért kezdtem el, mert épp egy olyan stádiumban voltam, mielőtt rátaláltam egy hirdetésre, hogy nem tudtam, hogy mi a következő lépés. Az életemben kicsit unatkoztam, és kicsit kétségeim is voltak, hogy merre kéne indulni. Úgy gondoltam, hogy már mindent tudok, elég sok mindent kipróbáltunk, ugye agykontrollt, spirituális dolgokat, mindent, és egy kicsit beleuntam, meg belefásultam az egészben, mert már igazából nem tudtak újat mondani, annyi mindent megtanultunk, amit nem is tudtunk igazán használni. Ezért abba hagytam, és ekkor rám talált egy hirdetés a Facebookon, 14-be, ami rávezetett ugye a Nyílt Akadémiának a honlapjára, és itt láthattam Szedlacsik Miklós munkásságát, úgymond. És hát nekem megtetszett eleve az a rugalmasság, hogy mondom, bárhol megyünk a világon, internetről lehet nézni az előadásokat. Másik, hogy nekem merően furcsa volt a mester kinézete. Tehát nálam kivágta a biztosítékot az öltöny meg a nyakkendő, mert akkor én még egy ilyen szakadár típusú spirituális ember voltam. És hát mondom, ha egy ilyen ember ilyen dolgokat tanít, azt meg kell nézni közelebbről. És hát én nem voltam rest, 2 hét múlva ugye elkezdtem a képzést, befizettem a tandíjat, és az első szemináriumon, amikor befizettem a tandíjat, már itt is voltam az irodában, hogy lássam személyesen, és kipróbáljam, hogy milyen is itt lenni. És hát először egy kicsit megfagytam tőle, de mégis tetszett az egész, és hát ugye azóta itt is maradtunk, ennek már 8 éve. És van itt nálunk egy vezető, aki mondta egyszer, hogy ide jött a PPH-ba, és nem tudta, hogy mit nem tud. És én azóta rájöttem a 8 év alatt, hogy több volt, amiről nem tudtam, hogy mit nem tudok, mint amit tudtam. Tehát jóval több, és még ez mindig tágul, meg bővül. Ezt lehet mondani, hogy megyünk bele, ahogy megismerem saját magam, ahogy egyre jobban ismerem a Szedlacsik Miklósnak az életfelfogását, és kicsit magamévá tettem, vagy már nagyon. Még mindig jönnek az új dolgok, amiket lehet máshogy csinálni, és sokkal jobban, és máshogy gondolni. És úgy látom, ennek nem lesz vége. Az ilyen eredendő civil foglalkozás, mint kereskedelmit végeztem, és a párom már mint elmondta, hogy mára már csak a PPH tanulói csapatszervezés a fő tevékenységünk. Én miért kezdtem el Nyílt Akadémiát tanulni? Én azért kezdtem el tanulni, mert keresők voltunk, mint a párom elmondta, hogy nagyon sok fele voltunk ilyen képzéseken, ami végül is az élet és tehát az életünkhoz kapcsolódó előadások voltak. És éveken keresztül jártunk, kaptunk jó dolgokat, de valahogy mégsem mentek úgy a dolgok, ahogy szerettük volna. És először a párom találta meg ezt a iskolát, és vártam egy kicsit. Eltelt 4 hónap, és én is rájöttem arra, hogy valóban ez az a hely, ahol nekem is csatlakoznom kell, mert itt vannak az a tudás, és azok a módszerek, amivel helyre tudjuk hozni azokat a problémákat, amivel küzdködtünk. Ez lehet tényleg az élet minden területe, ami a párkapcsolatunk, legyen ez a pénz, legyen az emberekkel való bánásmód, tehát minden, ami az életünkhöz tartozik. Itt valóban megkaptuk azt a tudást, amivel ezeket helyre tudtuk hozni. A másik pedig, ami nekem nagyon fontos volt, és mánynapig is, az, hogy a mesterünk.
ő egy olyan ember, aki nála az etika az alap, és számomra az is volt probléma egyébként, amikor jártunk egy képzésekre, hogy a mester nem volt teljes mértékben hiteles számomra. És ez nekem nagyon fontos, hogy ő, amit tanít, ő úgy él. A mai képzésünket a legnagyobb tudású és tapasztalatú mesterkócs és boldogság specialista, a szervezetünk alapítója és vezetője fogja tartani. Ő a Problem Prevention Holding, röviden a PPH, Honnan Trézért és a Nyílt Akadémia, a Tanoda 2000 Kft. Alapítója és vezetője, az egyik legismertebb mesterkócs, személyiség és képességfejlesztő szakember. Előadunk egy olyan mester, akinek tudása, képessége és tapasztalatai olyan páratlan kombinációban léteznek, ami egyedülállóvá teszi a bolygónkon. Mesterünk az egyetlen személy a Földön, aki az emberek javára egy kalap alá tudta hozni az anyagot és a szellemiséget. 84 óta Budapesten él a családjával, feleségével Mariannal, kiegyensúlyozott boldog családi élete van. 2 fiúgyermeket neveltek fel. 87 óta foglalkozik emberekkel. 91-től szervez embereket, és azóta van saját szervezésű csapata. 96-tól kezdett a spiritualitás felé nyitni. Jelenleg Magyarország egyik legnagyobb független spirituális szervezetének a vezetője. A vezetésével 4 területen ért el a szervezetünk piacvezető pozíciót, úgyhogy azokból 2 teljesen ellentétes indítatású tevékenység. Vezetésével már több száz ember vett igénybe valamilyen életjobbító lehetőséget. Személyesen eddig több tízezer ember képzésében vett részt. Szedlacsik Miklós olyan küldetést és a küldetés megvalósításához olyan egyedülálló képességeket kapott, hogy mindenki lelki fejlődését elősegítse oly módon, hogy közvetlen égi forrásból az emberiség számára olyan tudást és képességeket tudjon átadni, amely által az emberek képessé válnak az aranykorba bejutni, azaz szeretetben, békében és boldogságban élni. Ennek a küldetésnek ő mindent alárendelt. Ő nem egy olyan tanító, aki úgy akar az embereken segíteni, hogy az élete közben romokban hever. Csak olyan dolgokat tanít, amit használ is. Vezetőnk több különleges médiumi képességgel rendelkezik. Ő az, aki a mindennapokban használható tudás terén a legtöbb információ átadására képes ma a bolygónkon. Neki van a legrészletesebb információja a bolygószinten legkésőbb 2035-re létrejövő elnyomásmentes aranykorról. Mesterünk küldetése az emberek lelki fejlődése és olyan szintre emelése, hogy képesek legyenek békében, szeretetben és boldogságban élni azért, hogy bekerülhessenek az aranykorba. Szeretném megkérni mesterünket, Szedlacsik Miklós mesterkócsot, hogy ön is tartsa meg a mai bemutató előadást. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Nézzük meg akkor, hogy mivel is foglalkozunk. Mit csinálunk? Képzéseink vannak, coach képzéseink. A coach azt jelenti, hogy ember és életjobbító. És a tudást akarjuk eljuttatni az emberek számára. Miért? Mert ahhoz, hogy egy ember jól érezze magát a bőrében, tehát boldog legyen, van 5 feltétel, aminek teljesülni kell. Van egy 5 plusz 1 is, de ennek az 5 feltételnek mindenféleképpen. Hát ugye az első a szeretet. Tehát, hogyha megnézed, hogy működik a szeretet, akkor azt látod, hogy minél kevésbé működik egy embernél a szeretet, annál több bajt okoz másoknak. Na most a szeretetnek nem érdekből kell működni, hanem az, hogy egy ember képes szeretni, és mennyire képes szeretni,
az igazából egy tulajdonság. Tehát egy tulajdonság. Amikor megszülettünk, akinek már volt gyereke, mármint nevelt gyereket, úgy értve. Ki az, aki nevelt gyereket? Emelje fel a kezét. Oké? Okay. Tehát aki már nevelt gyereket, az tudja, hogy amikor megszületik egy kisgyerek, akkor rendkívül sok szeretet van benne. Sőt, ugye az is megfigyelhető, hogyha kiegyensúlyozott volt az anyuka abban a 9 hónapban, szembe azzal, akinek esetleg úgy jött világra a gyereke, hogy az édesanyja nem volt kiegyensúlyozott, akkor azt látjuk, hogy a kiegyensúlyozott anyukából kibújt baba a sokkal több szeretettel rendelkezik, mint az, aki mondjuk elég sűrűn zaklatott volt, ameddig áldott állapotban volt. Tehát azt lehet látni, hogy minden kiegyensúlyozott anyukának a babája az igen nagy szeretettel rendelkezik, amikor a világra jön. És még utána egy jó darabig, és ugye ez a szeretet, ez eltűnik. Tehát, hogyha gondold végig, hogyha úgy jövünk világra, vagy úgy jöttünk világra, hogyha édesanyán kiegyensúlyozott volt, akkor nagyon sok szeretettel. Ha kevésbé volt kiegyensúlyozott, akkor kevesebb szeretettel, de minden csecsemőben ott van a szeretet, csak nyilván nem egyforma mértékben. Ez ugye mit jelent? Hogy ezzel a szeretettel rendelkezünk. Na most mivel rendelkezik egy ember? Tulajdonságokkal. Tehát gyakorlatilag a szeretet képessége az egy tulajdonság. Oké? Okay? És ez azt jelenti, hogyha minél magasabb képességgel rendelkezik valaki, tehát tulajdonsággal rendelkezik, szeretettel, mint tulajdonsággal rendelkezik, akkor annál inkább, hát a szó szoros értelmében jó ember, nem? Tehát minél jobban tud valaki szeretni, annál jobb ember, nem? És minél kevésbé tud szeretni, hát annál több bajt tud okozni mások számára, nem? Sőt, ha valaki nem nagyon szeret másokat, akkor mit csinál? Elnyomja a többieket. Tehát ugye amikor valaki elnyom mást, más személyeket, hát az nem éppen a szeretetnek a megnyilvánulása. Tehát még egyszer mondanám, hogy ez egy tulajdonság. De a tulajdonságainkat alakíthatjuk. Tehát egy olyan világban élünk, ahol az emberek azt gondolják, mivel elég sok az etikátlanság ebben a világban, ezért sokan azt látják, hogy sokan etikátlanul boldogulnak. Tehát úgy boldogulnak, hogy másokat átvágnak, átvernek, becsapnak, kihasználnak. És sokan emiatt ugye úgy gondolják, hogy úgy lehet boldogulni ebben a világban, hogy tisztességtelenül. Könnyebb boldogulni, mint tisztességesen. Pedig ez nem igaz. Tehát egy ember rendelkezik a szeretet tulajdonságával, ha megnézed a maga a szeretet, az egy befolyásoló tulajdonság, tehát másokat befolyásoló tulajdonság, méghozzá másokat pozitív értelemben befolyásoló tulajdonság.
Tehát minél több szeretetet tud valaki működtetni mások irányában, annál több ember tud pozitívan befolyásolni olyan embereket, akik szintén valamilyen szinten rendelkeznek ugye a szeretet tulajdonságával. Tehát ha megnézed, az emberi kapcsolatoknak is alapja az, hogy két ember mennyire szereti egymást, nem? Tehát most gondold végig, hogyha két ember mondjuk üzleti kapcsolatot hoz létre, tehát most ne is párkapcsolatról beszéljünk, hanem üzleti kapcsolatról, és utálják egymást, hát milyen tartós lesz az az üzleti kapcsolat? Jó kérdés, nem? Hogy nem lesz tartós, az biztos. De ha van köztük szeretet, ami nem keverendő a szerelemmel, tehát a szeretetnek az a lényege, hogy önzetlen, nincs mögötte érdek, és nincs mögötte ösztön. Ösztön. A szerelem mögött van érdek, és van ösztön. A szeretet mögött nincs sem érdek, sem ösztön. Ezáltal, ha két ember szereti egymást, tehát a szó szeretet értelmében, akkor az a két ember sokáig tud együttműködni. Tehát míg a szeretet fennáll, addig biztos, hogy tudnak együttműködni. De ha két ember mint tulajdonságként rendelkezik a szeretettel, akkor biztos, hogy sokáig tudnak együttműködni. De gondold végig, hogy a szeretetet azt elég szépen kiölik az emberekből, nem? Tehát próbálják kiölni az emberekből. Nem az emberek próbálják kiölni, hanem a hatalom próbálja kiölni. Miért? Mert ha megnézed minden emberi közösségnek a hosszú távú együttműködés feltétele, tehát minden emberi közösségnek a hosszú távú együttműködés feltétele a szeretet. Tehát bármilyen közösséget nézünk, ha a szeretet elkezd kiveszni abból a közösségből, akkor az a közösség szétesik. Na most, hát ezért ölik ki az emberekből a szeretetet, hogy a közösségek szétessenek. Mert a közösségek az emberekre nézve irányító szerepet töltenek be. Ami azt jelenti, hogy a közösségben lévő emberek haladnak valamilyen fajta irány felé. És az azt jelenti, hogy a közösségekben vannak vezetők, akik vezetik a közösségeket. Na most a hatalom az ugye azt szeretné, hogy csak és kizárólag ők vezessék az embereket. Ehhez viszont ugye ki kell ölni az emberekből a szeretetet, hogy ne alkossanak közösségeket. A legkisebb közösségi egység, amely kettő főből áll, az a család, ha csak nem gyarapodik a család. Ha megnézed,
ugyanez a vallási közösségek is. Tehát addig jár például egy vallási közösségben egy ember, ameddig szeret oda járni. Világos ez? Miért szeret oda járni? Mert olyan emberek vannak abban a közösségben, aki számára szerethető, illetve szerethetők. És ha számára már nem szerethetők azok az emberek, akkor az ember nem jár abba a közösségbe. Tehát ha megnézed, a közösségek első számú összetartó ereje az a szeretet. Tehát ezáltal, ha megnézed, nagyon fontos szerepet tölt be az ember életében a szeretet. Hiszen az ember az egy társas lény. És a társas lénynek a lényege, hogy közösségbe szerveződik. Érted? Tehát minden társas lény az közösségbe szerveződik. Oké? Tehát természetesen kisebb, nagyobb közösségekbe szerveződik. De mindenféleképpen a társas lények azok közösségbe szerveződnek. Tehát nem veszed észre, hogy a hatalom az arra törekszik, hogy minél kevésbé szeress, szó szerint. És minél kevésbé szeret egy ember, annál inkább nem akar közösségben lenni. Érted? Tehát annál inkább nem akar társas lény lenni, hanem monogám akar lenni. Érted? Tehát egy érdekes világot élünk. Ha ezt nem hiszed, hogy így van, akkor nézd meg azokat a rendeleteket, ami 2020 márciustól voltak folyamatosan 2 éven keresztül. Oké? Tehát ahol pont azt akarták elérni, hogy az emberek ne legyenek közösségben. Oké? Tehát csak olyan közösséget akar a hatalom, amit ők találtak ki. Ők működtetnek, ők a vezetői azoknak a közösségeknek. Világos ez? De az ember a szabad akaratú. Tehát az, hogy egy ember milyen közösségbe akar működni, részt venni, az az ő szabad döntése. Ez a szabadság jogunknak a része. Ez benne van minden normális alkotmányban, hogy minden embernek joga van meghatározni azt, hogy milyen közösségbe akar lenni. Érted? De a szeretettel, és illetve a szeretet kiölésével, ugye automatikusan az embereknél elérik azt, hogy ne akarjon közösségtag lenni. Tehát, hogyha te a világban úgy érzed, hogy te semmilyen közösséghez nem akarsz tartozni, akkor nálad elérték azt, hogy benned nem működjön az ember alapvető tulajdonsága, a szeretet és a társas működés. Tehát még egyszer mondom, a szeretetnek, illetve a társas működésnek az alapja a szeretet. Tehát azok az emberek, akik nem akarnak társas együttműködésben lenni másokkal, vagy egy más személlyel,
akkor ott már kiölték a szeretetet. Jó, ha szembesülsz ezzel a ténnyel. Jó? Tehát ha tök jól el vagy mindig magadba, és nem kívánsz semmilyen közösséget, akkor a szeretettel nálad nagyon nagy baj van. Na most gondold végig, nem kellene végig gondolnod azt, hogy te is olyan lényként születtél, akiben sokkal, de sokkal nagyobb szeretet volt, mint most van. És hogy kiölték belőled a szeretetet? Vagy ha nem is ölték ki még teljesen, törekednek arra, hogy ez megtörténjen. És hát gondold végig mondjuk az egész életedet, hogy mennyire volt fontos számodra, hogy közösségbe legyél. Én nekem világ életemben ez nagyon fontos volt. Ezért az életem javát úgy töltöttem el, hogy volt saját csapatom. Gyerekkoromban végig, egészen addig, míg az iskolákat ki nem jártam, utána nem volt, egészen 91-ig. És 91-től, tehát mondhatjuk azt, hogy 80-tól 91-ig, 11 éven keresztül nem volt. De nekem előtte és azóta folyamatosan van saját csapatom. Mert egyszerűen én azt érzem, hogy én egy társas lény vagyok. Érted? Azt érzem, hogy én akarok szeretni embereket. Érted? És ez így volt velem gyerekkoromban is. Egészen 19 éves koromig, ameddig nem kezdtem el dolgozni. Na most gondoljuk végig, hogy az emberben automatikusan születésénél fogva ott van a szeretet, és ott van a társas együttműködés. Ha nem hiszi valaki, hogy ott van a szeretethez kötődő társas együttműködés, akkor nézze meg a kisgyerekeket, vadi, teljesen idegen kisgyerekek, akik találkoznak, és 5 perc múlva már, még ha beszélni se tudnak, akkor is tök jól el vannak egymással. Érted? Na most ehhez képest nézd meg, hogy hova lesz a szeretet, amikor az ember felnő. És akkor nézzük meg, hogy ez hogy működött régen. Én emlékszem arra az időszakra, amikor lementem ugye ahonnan édesanyám származik, Szatmár megyében van az a település, és azon a környéken akár egy városba bementem, és mindenki rám köszönt, érted? Mindenki, attól függetlenül, hogy életében sose látott, és ott mindenki mindenkire ráköszönt. Még mondom, a kisvárosokba is, nem csak a falvakba. Tehát ami azt jelenti, hogy ők azt érezték, hogy ők egy közösségi egységben vannak, és aki oda kerül, akkor az benne van abba a közösségi egységben. Persze Pesten ez nem így volt, bár ahol én 7 éves koromig laktam, hát mondjuk abban a tömbházban az így volt, ott mindenki köszönt mindenkinek. Tehát nem úgy, mint egy lakótelepi házban, háztömbben. Tehát régebben, ha megnézed, az emberek azok sokkal inkább része volt egy közös, emberek részek, tehát része volt egy közösségnek, mint manapság. Ha más nem, akkor
az a falu, vagy az a kisváros volt a közösség, amiben ő benne volt. Érted? Na most, ha az ember igényli a közösséget, már pedig régebben az emberek átlagosan sokkal jobban igényelték a közösséget, mint manapság, az azt jelenti akkor, hogy sokkal több szeretet volt bennük, mint manapság. Világos ez? De az ember nem úgy működik, hogy halad az életben, közben elhagyja a szeretetet. Mert esetleg túl gyorsan halad az életben is, az meg elmarad. Nem így működik. Az ember úgy működik, hogy kiölik belőle a szeretetet. Érted? Szándékosan ölik ki belőle. Tehát az azt jelenti, hogy persze az emberből ölik kifele a szeretetet, akkor egyre kevesebb szeretettel rendelkezik, természetesen. Na most gondold végig, hogy lehet például egy párkapcsolatban úgy boldogulni, hogy szeretet nélkül? Hogy lehet együttműködni szeretet nélkül? Azt mondhatod, hogy érdekből. Aha, és mikor az érdek elválik, akkor a kapcsolat is elválik. Oké? Tehát nem érdekből kell egy közösségnek a része lenni, hát a párkapcsolatot sem érdekből kell létrehozni, hanem azért, mert szereti az ember azt a másik szemét, nem? Tehát mit tudom én, nem azért kell egy férfinak egy feleség, hogy legyen ki töcskölni. Nem? Egy nőnek meg nem azért kell egy férfi, hogy csináljon neki gyereket. Érted? Hogy felhasználja a férfit eszköznek. Gyerekcsináló eszköznek. Hát gondold végig, ez milyen lealacsinyító lehet egy férfinak. Tehát nem ezért kell, hanem azért, mert két ember szereti egymást, nem? És mi van, hogyha ez a szeretet kérdés, ez valamilyen szinten, hát már nagyot sérült. Nagyot sérült. Akkor hogy tudja az ember visszahozni azt a szeretetet? Magától. Magától sehogy. Sehogy. Nem kellene tanulnia szeretetet? Nekünk van most egy szeretetteremtő coach képzésünk. Nem itt a díjmentesben, hanem a nem díjmentes részben. Ami egyébként nagyon kedvezményes, sehol nem kapsz ilyen képzéseket ennyiért, semmilyen képzést nem kapsz ennyiért. Az első osztályos gyerekedet sem tanítják ennyiért. Oké? Tehát ennyiért sehol a világon nem tanítanak embereket, még mondom, talán egy óvodás sem. Oké? Na most, ez a szeretet teremtő coachban éppen a szeretetnél tartunk. Mert ha képzeljétek el, a szeretet teremtés az nem egy elemből áll. Az nem csak a szeretetből áll. Hogy miből áll még, nem mondom el. Vegyél részt a képzésen. Tehát ezáltal azt gondolod, hogy a szeretetet meg lehet tanulni ebből az egy szóból, hogy szeretet, akkor nagy tévedésben élsz. Tehát egy olyan világban élünk, ahol ha egy ember kellő szeretetet tud adni, és kellő szeretetet tud kapni, azáltal, mert eleget ad, akkor sokkal boldogabban tud élni az életében, mintha ez nincs.
vagy kevésbé van. Tehát maga a szeretet az az ember meghatározó tulajdonságának kellene, hogy legyen. Meghatározó tulajdonságának. Hogy mennyire képes embereket szeretni egy ember. Biztos ismersz olyan embereket, aki azt mondja, hogy azért nem szeretek, mert sokat csalódtam. Nem lehet, hogy azért csalódtál, mert nem ismered az emberek tulajdonságait. Ugyanis az emberek több mindenben azonosan működnek, mint amilyen, amennyi dologban különbözően működnek. Ezáltal az azonos működés tanulható. Tehát vannak személyiségtípusok. Vannak vérmérséklet típusok. Tehát ami azt jelenti, hogy az ember a különböző megnyilvánulásból, emberi megnyilvánulásokból képes arra rájönni, hogy kitől mire számíthat. És ha az ember ismeri az emberek működését, akkor kevésbé csalódik. Mondok példát. Ha például mondjuk egy nő férjet választ, és mondjuk egy negyedik faluban lévő férfi talál magának, mondjuk legyen jóképű, stb. Stb. Közben az a falu bikája, akkor ne csodálkozzon azon, hogy valószínűleg, hogyha hozzámegy ahhoz a falu bikájához, akkor nem csak ő lesz az egyetlen tehén. Oké. Akivel üzekedik majd a falu bikája. Oké. De fordítva is igaz. Ha lefeküdt minden második férfival egy nő ott a környéken, és közben megismerkedik vele egy férfi, akkor utána ne csodálkozzon, hogy nem lesz neki elég a férje. Oké? Hát ez ilyen alap dolgok. Tehát ez nem kell nagy tudás. De például ilyen dolgokat sem vesznek figyelembe az emberek. Vagy, mondok példát, másik példát, tulajdonság. Tudom én, megismerkedik egy hölgy mondjuk egy férfival, aki szereti a tütüt. Nem veti meg, sőt, rendszeresen napi szinten fogyaszt alkoholt. Ugye valaki napi szinten igényli az alkoholfogyasztást, azt úgy hívják, hogy alkoholista. Most nem is értem azokat a nőket, hogy utána miért vetik a férjük szemére, hogy iszik. Mikor úgy ismerte meg? És utána miért válók az, hogy a férje iszik? Mikor úgy ismerte meg? Nem is értem. Na most akkor nézzük egy másik esetet, csak hogy a nőket se hagyjuk békén. Például egy férfi megismerkedik egy olyan nővel, aki házsártos. Az mit jelent? Hát, hogy rendszeresen hajlamos arra, hogy kiabáljon a párjával. Oké? Okay? Tehát valamit a férje nem úgy csinál, ahogy kéne, akkor ordibál be. Ugye ez a házsártos. Na most, megismerkedik egy ilyen hölgyel. Utána miért csodálkozik az a férfi, hogy később is ilyen a feleség? Hm? Jó kérdés, nem? Miért váló ok az, hogy állandóan kiabál az asszony?
Egyébként a házasságok több mint 70%-át a nők kezdeményezik. Jó, most csak úgy. A válasz nem a házasságok, a házasságok is. De a válasz. Tehát a válásokat akartam mondani, de igaz, a házasságra is. Az is igaz. Jó, tehát. Szóval gondoljátok végig, hát az ember ilyen alapvető dolgokat tudhat előre. De ugye tudjuk, hogy például valaki mondjuk szerelmes lesz, az vakká tesz. Tehát a szerelem az vakká tesz. És nem vesz észre a másiknak a rossz tulajdonságait. És amikor a szeretet elmúlik, akkor a szerelem elmúlik, és helyette a szeretetnek kellene beköszönteni, akkor ugye észreveszi az ember a szerelem elmúlásával a másiknak a rossz tulajdonságait. Tehát amit azt hitte addig, hogy nincs is. És emiatt mondjuk szakítanak, mert hát a rossz tulajdonságok nem tetszenek. Tehát ha megnézzük, ha mondjuk két ember szereti egymást, akkor párkapcsolatban is együtt tudnak működni. És ez a világon mindenütt így van. Ha emberek szeretik egymást, akkor együtt tudnak működni. Tehát nekünk nagyon jó nyelvünk van. Mert a mi nyelvünk a szeretetet, meg a szerelmet különbontotta. Ez két külön szó, és mind a kettőnek külön értelmet adott. Tehát külön magyarázatot adott. A szeretetet a magyar nyelvben meg lehet magyarázni, a szerelmet teljesen másként meg lehet magyarázni. Ezáltal a nyelvünk miatt ez a két dolog nem keverhető össze. De például az angolban love, love, ez is, az is, a szerelem is, a szeretet is, tehát love leírva. Így is, úgy is. Tehát ezáltal ilyen furcsaságok jöhetnek elő, nem? Hát mikor két férfira azt mondják, hogy szereti egymást, akkor rögtön azt mondják, na ezek homokosok. Vagy két hölgy szereti egymást, akkor ezek homokosok. Érted? De a magyarban a szeretet az azt jelenti, hogy van egy ilyenfajta tulajdonság mind a kettő emberben, és egymásban nem a rosszat keresik, hanem kizárólag a jót. Érted? Tehát mikor két ember szereti egymást, akkor egymásban a jót keresi. Világos? És ha az illetőben van rossz is, azt nem veszi figyelembe. Érted? Tehát az annyit jelent, hogy nyugodtan tudnak együttműködni férfiak egymással, tudnak együttműködni nők egymással, azon túlmenően, hogy bármi mást tennének. Jó? Tehát lényeg az, hogy a szeretet az egy önzetlen dolog. Ha a szerelmet megnézzük, tehát belekeverjük a szerelmet, mint nem tulajdonságot, hanem érzést, az egy érzelem. Tehát a szerelem az egy érzelem. A szeretet az egy tulajdonság. Tehát, hogyha bejön az érzelem, bejön a szerelem, oké, bejönnek az érzések, abban a pillanatban, ha érzések jönnek elő, akkor előjönnek vágyak. Oké? És ha ott vannak az érzések, a vágyak mögött pedig érdekek vannak.
Oké? Tehát a vágyak mögött érdekek vannak. Ami, ha megnézed, a szerelemnél tökéletesen látható, hogy létrejön a szerelem, vágyak jönnek elő, és a vágyak mögött, ha belenézünk, akkor ott vannak az érdekek. Na most megnézed, mondjuk a szerelemre épülő kapcsolatoknál ezt a folyamatot, akkor látod a végeredményét ennek a folyamatnak. Tehát ott van jelen a vágy, ott van mögötte az érdek. Milyen érdek? Gondold végig. Tehát például a nemi aktusból szerzett öröm. Érted? És annak a vágya, és annak a megélése. Az nehogy azt mondta, hogy nem érdek. Ez kemény érdek. Oké? Okay? Jó? Na most a szeretetnél nincsenek vágyak, érted? A szeretetben nem kerül bele vágy. És ha nincs benne vágy, nincs mögötte érdek. Érted? Tehát a mi nyelvünk révén ezt ugye nagyon jól külön lehet szedni, ezt a két dolgot. Tehát itt van a szeretet, és azt gondolják az emberek, hogy a sikeres, boldog élet az nem szeretet függvény. Pedig az. Miért? Mert az együttműködés feltétele. Érted? És ha emberek képesek szeretni, akkor képesek együttműködni. És ha emberek együttműködnek, együtt, sokkal, de sokkal többet tudnak elérni, mint egyesével. Világos ez? Tehát sokkal több lesz az eredmény, egy főre lebontva is több lesz az eredmény. Tehát a szeretet az meghatározó, és nem véletlenül a boldogságnak az első és legfontosabb eleme. Hogy egy egyén képes legyen szeretni. Szeretet nélkül nincs tartós együttműködés. Csak érdek együttműködés. Oké? Most akkor nézzük tovább. A második eleme a boldog életnek az egészség. Miért fontos az egészség? Nagyon egyszerű a válasz, de a legtöbb ember nem gondolja, hogy ez a válasz. Mert amikor az ember beteg, akkor a figyelme a betegségen van. Nem máson. Világos ez? És ez miért baj, kérdezhetnéd? Azért, mert a helyes cselekedetekhez és a jó döntésekhez a figyelmednek nem a betegségen kell lennie, hanem a jelen dolgában, tehát a jelen cselekvésére kellene figyelned, a jelen döntésére kellene figyelned, hogy helyes döntést, helyes cselekvést tudjál végezni. Ha a betegségedre figyelsz, mondjuk a fájdalomra, akkor az olyan mértékben képes elvinni a figyelmedet, hogy ezáltal rossz döntést hozol, vagy helytelenül cselekszel. Ilyen egyszerű a válasz. Tehát az, hogy az ember
egészséges legyen, és ne kelljen a betegséggel foglalkoznia, a figyelmét ne kelljen, hogy lekösse a betegség, az kulcskérdés. De képzeljétek el, most egy tanácsot, egy tanítást el fogok mondani. Azoknak, akik hajlamosak arra, hogy betegeskedjenek időnként, vagy akár éppen betegek. A gyógyulás első lépése a betegség tudat. Tehát tudd, hogy beteg vagy. Oké? Egy olyan ember, aki beteg, de megtagadja a betegségét, tehát ő nem beteg, ő neki nincs semmi baja, oké? Az nem fog meggyógyulni. És a betegség el fog rajta hatalmasodni. Oké? Tehát a vant lehet kezelni, a nincset nem lehet kezelni. Jó? Tehát ezt jó, ha tudja mindenki, mert ugye sokan azt gondolják, hogy hogyha ő betegség tudatot hoz létre, az negatív gondolkodás. Nem, ha valaki beteg, akkor tudnia kell, hogy ő beteg, különben nem fog meggyógyulni. Világos ez? És a betegség el fog rajta hatalmasodni. Jó? Gondold végig. A betegség az egy ellenség. Ha te nem tudod, hogy van ellenség, érted? Mondjuk nézzük történelmi példát. Két fél csatázni akar, érted? Gondold végig, melyik fog győzni? Az, amelyik tudja, hogy van ellensége, és le kell győzni, vagy az, a másik, aki azt mondta, hogy nincs ellenség, és nem készül fel rá. Szerinted melyik fog győzni? Oké? Tehát az immunrendszered az avval szemben tud csatázni, ami ellen tudja, hogy létezik. Érted? És hogyha te megtagadod a betegségedet, mert az negatív gondolkodás, akkor utána ne csodálkozz, hogy a betegség az legyőz téged. Oké? És ezáltal a betegségeknél mi az első, ha van, hogy az ember betegség tudatot akar létrehozni, akkor tudja, hogy mi baja van. Érted? Sok ember mit csinál? Ő nem beteg. Mondja sokáig, addig mondja, míg belehal. Érted? És nem ment el kivizsgáltatni magát. Oké? Tehát a betegség az egy alattomos ellenség. És ha nem mérjük fel az ellenség erejét, akkor nem tudunk ellene védekezni. Világos ez? Mondok példát, jó? Képzeljétek el, most teljesen meglepődve hallottunk egy olyan esetet, hogy rokonról van szó, unokatestvér, Mariannak unokatestvére, Mariantól egy éve idősebb, tehát egy ilyen jókedélyű ember. Hogy végstádiumi rákos, és pár napja van hátra. És még decemberben nem is látszott rajta semmi. Érted? És teljes áttét van mindenhol. Na most a rák az nem alakul ki ilyen gyorsan.
Érted? Akik utoljára találkoztak vele, így rokonok, az január volt, és még januárban sem volt semmi. Érted? Tehát januártól márciusig ilyen nincs. Tehát ő nem hozta létre magában a betegségtudatot. Világos ez? És ezáltal legyőzte őt a betegség. Oké? Jó, tehát van ilyen. Szóval lényeg az, hogy az ember egészséges legyen, az kulcskérdés. Tehát nem azt mondom, hogy feltétlenül nyugati orvoslással kell meggyógyítanod magadat. De az nyugati orvoslás nagyon jól tud diagnosztizálni. Jó? Tehát ami azt jelenti, hogy nagyon jól meg tudja állapítani, hogy mi az ellenség, érted? És ha az ember tudja, hogy milyen hadsereggel szemben kell megvívni a csatát, akkor föl tud rá készülni, érted? És itt volt a probléma a Covid-nál, hogy az emberek azért nem tudták megvívni a csatát a Covid-dal, mert rejtélyes volt a Covid. Egy rejtélyes ellenséggel a legnehezebb küzdeni. Érted? Tehát a betegség az egy ellenség, érted? Hát jó, ha tudod. És azért van az immunrendszered, mert az a te saját sereged, érted? Amit fel tudsz készíteni, hogy védekezzen egy ellenséggel szemben, vagy nem készített föl, mert nem veszel tudomást arról, hogy legyőzhet az ellenség. Most mondok történelmi példát, hogy világos legyen. Na, nem jut eszembe az ország. Kína foglalta el. Nem Nepál. Tibet. Köszönöm. Így van, Tibet. Na. Szóval nem tudom, tudjátok-e, hogy Tibetben nagyon magas szintű emberek voltak, akik egyszerűen azt gondolták, hogy ők mindentől meg vannak védve, mert őket nem támadhatja meg senki, semmi. Oké? És gyakorlatilag ugye a tibeti emberek zöme az nagyon magas spirituális szinten van. És tudját, nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy ez tényleg így volt. Tehát ők azt gondolták, hogy őket sose fogja semmilyen ország megszállni, legyőzni, mert ők olyan magas spirituális szinten vannak, hogy legyőzhetetlenek. És egyszer csak fogta, és Kína megtámadta őket, és elfoglalta az egész országot, és azt mondta, hogy Tibet Kína része, és punktum. És ez gyakorlatilag pár nap alatt megcsinálta, érted? Tehát a tibetiek tudták előre, hogy a kínaiaknak fáj a foga Tibetre, semmit nem tettek. Ez ugyanaz, mint a betegség esetén, a betegség tudatnak az elkerülése, érted? Semmit nem tesz azért, hogy meggyógyuljon, érted? És fogták, és megszállták az országot, és azóta is ugye Tibet az Kína része. Oké? Jó? Ha nem hiszed, hogy így volt, nézz utána. Jó? Mert ez így volt. Tehát az, hogy az ember egészséges legyen, az időnként csatát kell nyerni a betegséggel szemben. Világos ez? Jó? És mi a betegség legyőzésének, nem véletlenül mondjuk, hogy a nyelvünkben benne van, hogy legyőzte a betegséget. Hát ha legyőzte, akkor az azt jelenti, hogy csatát vívott vele, nem? És győzedelmeskedett. Tehát
a legyőzésnek mi a legfontosabb feltétele? A helyes gondolkodás. A tudatos gondolkodás. Oké? Na most akkor nézzük tovább. Az ember beteg tehát, nem nagyon halad az életben, mert az összes figyelmének a nagy része az a betegségre koncentrálódik, ezért az élete az, vagy nem halad, vagy visszafelé halad. Jó? Vagy rossz úton halad éppen. Tehát nem, a betegség nincs pozitív hatással a boldogságra. Jó? Megállapodhatunk ebben a dologban? Oké. Na, akkor nézzük a következőt, az elismerést. Jó? Az elismerés, hú, de kevés időm van. Az elismerés az az öt létszükséglet egyike. Tehát az ember egy olyan lény, amelynek szüksége van a megerősítésekre. Szüksége van arra, hogy jól csinálja a dolgát, hogy helyesen cselekszik, stb. Stb. Ezek gyakorlatilag, ezek a megerősítések, ezek elismerések. Tehát az ember sok megerősítést kap az életében, tehát elismerést kap, az elismerés azt jelenti, hogy az eredményeinek az elismerése, érted? Tehát az eredmények elismerése. Tehát ha sok elismerést kap, akkor sokkal jobban boldogul az életében, mintha dorgálásokat kap helyette, vagy nem kap semmilyen elismerést. Hát gondold végig, mikor érezted jól magad, jobban magad, amikor leértékeltek, vagy amikor elismertek. Hát nyilván nem, mikor leértékeltek. Tehát ebből látni, hogy mennyire fontos az embernek a megerősítés, az elismerés. Jó, sokat tudnék még erről beszélni, de menjünk egyet tovább. A következő pontja a boldog életnek a szabadság. Na ez egy kulcs dolog. Miért? Még a szeretet mellett egy kulcskérdés. Ugyanis a legtöbb ember ma nem szabad. Tehát hogyha te nem azt teszed, és nem annyi időben teszed, amit szeretsz tenni, akkor te nem vagy szabad. Milyen egyszerű. Jó? Tehát hogyha te azt csinálhatod, és annyi időben csinálhatod, amennyiben te akarod, és azt, amit te akarsz, akkor szabad vagy. Jó? De ha nem annyi időben csinálod, akkor nem vagy szabad. És ennek az az eredménye, hogy az ember oda megy, ahova akar, akkor, amikor akar, azzal, akivel akar, és addig marad, ameddig akar. Na most a szabadság az egy érdekes dolog. Biztos mesékre emlékeztek, mikor a kutya vagy a róka beszélget, vagy a kutya vagy a farkas beszélget, és akkor mondja ugye a kutya, hogy neki milyen könnyű az élete, mert ő a gazdájától enni kap. És mondja a farkasnak, hogy neked meg milyen nehéz az életed, mert mindent le kell vadásznod, hogyha enni akarsz. És ha megnézed, most pont ugyanez az ember. Az ember dolgozik egy munkahelyen, mert enni kap. Nyilván nem enni kapsz, hanem pénzt kapsz, amin ételt veszel. Érted? De gyakorlatilag enni kapsz.
Érted? Jó, nem csak a kajádat kapod meg, hát a kutya se csak a kajáját kapja meg, mert csinálnak neki házat, nem? Kutyaházat, érted? Szaladgálhatott az udvaron, stb. Stb. Tehát van egy viszonylagos szabadsága, nem? De hol van az ő szabadsága mondjuk a rókához vagy a farkashoz képest? Tehát az ő szabadsága az az udvar, nem? Az a terület. A te szabadságod meg a fizetésed, és amiből ki tudsz, amit abból ki tudsz fizetni. Világos? De ugye mit csinálnak az állatok, tehát a róka meg a farkas? Az azt csinálja, hogy dolgoznia kell keményen azért, hogy ő éljen. Érted? De ha jobban megnézed, nem azt kell dolgoznia, amit mondanak neki. Érted? És az emberek ugyanígy. Azt gondolják, hogy szabadok, de az nem szabadság, mikor megmondják, hogy mit csinálhatsz. Érted? Kik mondják meg? Hát a munkaadók. Vagy ha te vállalkozó vagy, akkor a vevők. Érted? A vevők. Mert ha nem vagy nyitva, nincs bevétel. Csak kiadás. Érted? Tehát a szabadság az úgy néz ki, hogyha megnézzük, hogy egyre jobban nyírbálják. Bár most van egy viszonylagos szabadság megint itt a Covid után, de most megint törekednek valamilyen szinten ezzel a háború kérdéssel, hogy az emberek ne legyenek szabadok. És ugye itt nagyon kétesélyes a dolog, hogy mennyire fogunk itt belemenni ebbe a háború kérdésbe. És onnantól kezdve nézd meg akkor, hogy a te szabadságoddal mi lesz. Oké? Tehát ugye egy nagyon érdekes világban élünk, ahol elsősorban a szabadság van veszélyben, itt az elmúlt három évben. Elsősorban. És olyan nincs, hogy egy ember boldog úgy, hogy nem szabad. Olyan nincs. Tehát vagy szabad vagy és boldog, vagy nem vagy szabad és nem vagy boldog. Ennyi. Okay? Tehát a nem szabadság, tehát amikor az ember nem szabad, az nagyon sok mindent tud létrehozni. Például azt, hogy hamarabb megbetegedjen az ember, pont azért, mert nem érzi magát szabadnak. Ha az ember nem szabad, akkor a stressz miatt hajlamossá válik arra, hogy a szeretet helyett mondjuk negatív érzésekkel reagáljon mások számára, mások felé. Tehát a szabadság az egy stresszoldó. Egy olyan világban élünk, amire azt mondják, hogy tele van stresszel. Oké? Legyél szabad és nem leszel stresszes. Ameddig nem vagy szabad, ne csodálkozz, hogy stresszes vagy. Jó? És akkor van egy ötödik dolog, ami kell a boldogsághoz, az pedig a pénz. Nem a sok pénz, az elég pénz. Mert lehet úgy sok pénz, hogyha valaki sokat költ. Én láttam olyanokat, hogy valaki tízszer annyit keresett, mint egy másik személy, de 11-szer annyit költött, mint a másik személy. Ezáltal szegényebb volt, mint aki tizedét kereste. Világos ez? Miért? Mert arányiban többet költött. És az emberekre jellemző egyébként ez, én ezt megfigyeltem,
Én ugye régóta fizetek embereknek pénzeket, nagyon régóta, 93 óta fizetek embereknek pénzeket, ezt nálunk úgy hívjuk, hogy jutalék, oké? 93 óta, és megfigyeltem azt, hogy általában a bevétel az kevésbé szokott nőni az embereknél, mint a kiadás. Tehát ez mit jelent, hogy amikor nő a bevétel, tehát növeli mondjuk átlag fölött valaki a bevételét, a kiadásait meg átlag fölött plusz kettő, vagy plusz egy, érted? Tehát még több a kiadása. Tehát az nem azt jelenti, hogyha az embernek nő a jövedelme, hogy többet kell költeni. Nem ezt jelenti. Jó, és miért? Mert a mai világban, ezt én mondom 2017 óta, ez egyik legfontosabb dolog, hogy a szabadságodat biztosítani tudjad, hogy legyenek tartalékaid. Érted? Mert bármikor, ha nincsenek tartalékaid, így megvonják a szabadságodat egy vonallal. Érted? Tehát az, hogy az embernek legyen elég pénze, az sok stressztől szintén megkíméli az ember. Jó, tehát az ember egy olyan lény, aki boldogságra törekszik, de ebből az ötből nincs meg az öt, akkor a hatodik se fog létrejönni a plusz egy, hogy jól érezd magad a bőrödben. Oké? No, hát ennyi fér bele itt az időmben, az időt nézve. És remélem, hogy voltak hasznos dolgok itt, amit esetleg érdemes lenne megszívlelni. Ugyanis mi egy olyan közösségben vagyunk, amely szeretett közösség. Egy olyan közösségben vagyunk, ahol tanulunk például olyanokat is, hogy hogy maradj egészséges, vagy hogyha beteg vagy, akkor hogy lábalj ki a betegségből minél hamarabb. Azon túlmenően az emberek tudnak adni elismeréseket másoknak itt a közösségen belül, főleg ha van saját csapata, és tud kapni elismerést másoktól. El lehet érni egy etikus, tisztességes tevékenységgel, hogy az ember szabad legyen. Mi a tevékenység, amit végezni lehet itt azon túlmenően, hogy tanulsz? Lehet hozni további tanulókat. És azáltal el tudod érni azt, hogy szabad lehess. Aminek ugye feltétele is, hogy legyen annyi jövedelmed, ami által szabad lehet. Köszönöm szépen a figyelmeteket, visszaadom szót a házigazdáimnak. Szeretlek benneteket, sziasztok! Köszönjük szépen Szedlacsik Miklósnak ezt a formabontó első bemutató részt, előadást. Miért is volt formabontó? Mert tudást adott át a mester. Ugye a boldogság öt feltétele az a tanítási részben elhangzó anyag, és most tudást hallhatunk a mestert. Ez egy megoldás. Ilyen megoldások vannak nálunk, amik ilyen hót egyszerűek, és mégis működik. Sokan nem is kezdik el egyből használni, mert azt hiszik, hogy annyira egyszerű, hogy ezt nem kell használni. Mi emberek szeretjük bonyolítani a dolgokat, ugye? Ilyen varázslatos, megfoghatatlan dolgokba bízunk, hogy majd azok segítenek. Hát nem, az ilyen egyszerű dolgok segítenek az életben, amiket itt lehet tanulni. Beszélt itt a mester a szervezésről, mi is szervezünk már elég régóta. Nem úgy kezdtük el, én nem is akartam, de aztán mégiscsak a lelkesedés belevitt. Miért is jó
a szervezés, mert mi jártunk sokféle másfajta előadásokra, ott van egy mester, legfeljebb van 3-4 tanítványa, mondom neki, hogy szeretnék a tanítványa lenni, volt, aki mosolygott rajta és nem mondott semmit, ennyi volt az egész. Ott volt 100 fajta ember, elmentünk egy hétvégi tanfolyamra, ami 10 évvel előtt sokkal többe került, mint most egy havi képzés Szedlacsik Miklósnál és a PPH-nál. Aztán mindenki 100 felé szétment, és elkezdte csinálni a hétköznapi dolgait, és először is nem találkoztunk egymással, nem volt semmi, ami összekötött volna, az egészben nem lett semmi. Itt, amit úgy hív a mester, és amit csinálunk, hogy szervezés, az összeköti az embereket. Mert nekem a tudást használni kell, amit itt tanulok ahhoz, hogy az embereket, akiket hozzájuttatok a tudáshoz, segíteni tudjam majd a jövőbe. És ugye itt a titok a másolódás. A Szedlacsik Miklós azt mondja, hogy gyere ide tanulni, kezd el használni, amit tanulsz, gyakorold a szervezésben, és legyél olyan, mint én. És majd akkor tovább tudod adni egy másik embernek, aki megint elkezdi, és így lesz sok ilyen tudással rendelkező ember a Földön, és ez így egyedülálló ez a megoldás. És egyedülállóan jól működik, már azoknál, akik észreveszik, hogy tényleg jó, és hisznek egy kicsit magukba, és elkezdik. Igen, én is itt a képzés közben, ahogy hallgattam Miklósnak a előadását, megint rájöttem az életem egyik legjobb döntése volt az, hogy csatlakoztunk a PPA-hoz, mert valóban ezt a 5 témát, amit most itt Miklós mondott, valóban mi is azért lettünk, vagyunk boldogok és egyre boldogabbak, mert itt tanultuk meg a szeretetet, itt a tudás által vagyunk tényleg egészségben, tehát itt mindent megkaptuk, mert hogyha én most így végig gondoltam, hogyha nem tanulnék itt, és nem lenne meg ez a tudásom, nem lennénk ilyen emberekkel körbevéve, amit a közösségben van, az a szeretet, és a világban milyen elnyomásokat kapunk, szerintem ez az 5 dolog nálunk biztos, hogy nem úgy lenne, mint ahogy már most az életünkben van. És itt a PPH-hoz egyébként a csatlakozni bármikor tudsz, mert itt úgy vannak, hogy körforgásban van a tanítás. Tehát, hogyha most te becsatlakozol például a szeretetteremtő coachhoz, akkor itt elindul a tanulásod, és amikor a végére érsz, akkor ott záródik le a kör. Itt van 26 témakör, ami az ember és az élet működéséről szól. Tehát nem egy hétvégi tanfolyam. Igen, ezt akartam mondani. Tehát itt nem egy hétvégéről van szó, hanem itt hány évnyi anyag van? 6 évnyi anyagról van szó. Tehát itt rendszeresen mindig az életünkben benne van a szerda, a vasárnapi képzések, és ebben mindig foglalkozunk. És pont ez a jó ebben, hogy az életedbe beépül. Tehát itt mindig megvan a rendszeres tudásátadás. És mint ahogy mondta Miklós, hogy valóban a tandíj, amit nálunk van, az egy csekély összeg. Nekem az jutott eszembe, hogy most a gyermekünk pályaválasztás előtt tehát megy tovább tanulni, és én úgy utána néztem egyébként, hogyha netán ő tovább akar menni tanulni egyetem vagy akármi. Tehát ott olyan összegek vannak, én amikor megláttam, nekem kikerekedett a szemem. Tehát ha valaki azt mondja, hogy az a összeg, amit nálunk van, ez úgy van, hogy első hónapban 19.700 forint, a második hónaptól pedig 12.500 forint a tandíj. Ha ez neked sok, akkor ennyi. Tehát nem és tudok. És nincs apró betűs rész, eljöhetsz élőben, megnézheted. Szemináriumra eljöhetsz, aminek a plusz költsége 1500 forint a terendíj, ott nincs plusz pénz, amiért a szemináriumon vagy. Meg a másik az, hogy itt nincs kötelezettség. Tehát ha te befizeted a tandíjat, tudod nézni a, nem csak a díjmentest, hanem ami a díjmentes után következik, ahol van a tudás, és ha neked ez nem tetszik, akkor semmi gond, elválunk, és ennyi volt. Tehát itt nincs kötelezettség. De én azt mondom neked, hogyha eléd rakták a PPH-t, és te már hallottál róla, az nem véletlen. Gyere el, nézd meg, próbált ki, mint ahogy mondta párom is, el lehet jönni személyesen. A másik pedig az, hogy a világon bárhol vagy, ezt tudod hallgatni, mert online élőn vannak a képzések. Nagyon rugalmas az egész. Jegyzetek vannak, tehát minden adott hozzá, hogy itt tud magad fejleszteni. Egy politikai és vallásmentes közösség ezt az egészet
az iskolát a szervezetet Szedlacsik Miklós hozta létre. Az ő tudása és hatalmas tapasztalatai vannak benne. Mi 8 éve tanulunk itt, és én ezt tudom, és megtapasztaltuk, hogy valóban a mai világban enélkül, a tudás nélkül nem fogunk boldogulni. És ez kell hozzá ahhoz, hogy szeretetben, békében és boldogságban tudjunk élni. Mindenkinek kívánok ehhez jó döntést, és minél hamarabbi döntést. Mi a teendő, ha szeretnél itt tanulni, keressél PPA-st a Facebookon, aki szimpatikus, és segít neked, hogy kell befizetni a tandíjat, tud neked tanácsot adni dolgokban, hogy hallgass az előadásokat, ha meg nem értésed van, akkor elmondja neked, hogy érti a mester. Ez is jó ebbe, hogy akihez csatlakozol, azonnantól kezdve egyébként a mentorod, és nem vagy magadra hagyva, hogyha valami nem megy az életbe, ezt meg lehet beszélni. Ha meg nem tudják a vezetők, mentorok, igazgatók, akkor megkérdezik Szedlacsik Miklóst, és ő megmondja a választ rá. Ehhez még tudni kell, hogy 8 éve vagyunk itt, körülbelül 100 000 kérdést tettünk fel a Szedlacsik Miklósnak az élet minden területéről, és minden, amit mondott, az használható volt úgy, ahogy mondta, és sokkal jobb lett tőle minden. Ez bebizonyított tény nekem az életemben, aztán mondhat akárki akármit. Nekünk sokkal jobb lett az életünk ettől. Na, azt hiszem ennyi így egyelőre elég volt. Most szünet fog következni, utána szeretetteremtő kócsképzés lesz, ez a 2. hónapja. Amelyen szeretnél részt venni, várunk szeretettel. Ha úgy látod, hogy nem érdekel az ajánlatunk, akkor keressél meg előadásokat a YouTube-on is, meg nézzél meg még egy párat, mert valószínű, hogy valami betalált itt az első részbe, és ezért most egy kicsit meg vagy sérülve, egóilag. És hát, ha valamelyik másik előadásban kicsit finomabb témákat penget meg a mester, és akkor neked is megtetszik ez az egész. Egyébként azért elmondanám itt búcsú előtt, hogy azért nekem is az első pár hónapban egy párszor ültem otthon besérülve. Nézem itt az arcokat, hogy ki az, aki magára ismer. Tudod, ül így otthon az ember, hogy ezt már megint nekem mondta, biztos tudja, hogy de hogy tudja, hát honnan tudja, hogy te hol üdögész. Csak pontosan azt mondja, ami a te elgódnak próba, hogy igen, ez, na akkor végigmész az úton. Egyébként ez valóban így van, én is amikor hallgattam, és rájöttem, hogy annyira szűk világban élünk, tehát van egy komfortzónánk, és onnan nem akarunk kilépni. Úgy gondoljuk, hogy hát ez nekem így, hát ez nem nekem, ez így, tudom én meg izé. Egy nagyon szűk világban élünk, tehát tényleg itt egy olyan világ nyílik meg előttünk, tehát nem csak az ember és az élet működéséhez kapunk megoldást, hanem Szedlacsik Miklós, tehát a világban, ahogy működik a világ, ahhoz is hatalmas tudása van. Tehát egy, nem is tudom elmondani, hogy egy teljesen új világ nyílt ki nekünk is egyébként. Meg jó, mert bólogatnak itt sokan, hogy ez így van tényleg. Mennyi ember szeretne fejlődni a világba, ugye? És akkor kitől fognak el tanácsot? A szüleiktől, meg a barátaiktól, meg a környezetüktől. Akik olyan szinten vannak, mint ők, vagy lejjebb. Hát olyan embert kell keresni, aki elért dolgokat, ha te haladni akarsz az életben. De én is látom a tanulóink között, hogy mondunk valamit, és akkor csinálja tovább ugyanúgy. És észre sem veszi, hogy csinálja ugyanúgy tovább. Persze, hát szembesülni avval, hogy szarul csinálom, az nagyon nehéz. Először. Hát ez van, nehogy csinálom, rossz is, meg kényelmetlen, meg ki kell lépni a komfortzónából. Hát itt aztán tényleg ki kell lépni a komfortzónából. Most 30 perc szünet következik. Szeretünk benneteket, sziasztok! Sziasztok! Egyébként.